És kaszok, itt vagyunk egy új videóban, amiben most Robloxozni fogunk, és azon belül is a pool szvártal is. Egy kicsit játszottam vele, de nem sokat, és nem tudom, hogy itt mit kell csinálni. Én annyit tudok, hogy nyomkodni kell, és ja. Hát értem, hogy miért pool szvár. Nézzét? Pool van, várjál. Azt ki is vettem. Milyen kordon van nékem. Meg miért több volt a kordon, amit ki lehet hívni. Aha, de kezelő. Komoly kard. Írjátok meg kommentbe, hogy ti szerintetek is komoly ez a kard. És ilyen, ja. Szerintem még egy kicsit kapzok. Megnézem ezt a hard purpose. Most mennyi kell? Nem tudom, nem írja. Vagy lehet írja, csak én nem látom. Jó, ott van, 7000, jaj. Nézzük. Jó, hát ez meg lesz. Gyorsan lehet itt fejlődni. Most mennyi lesz következő? 63. A király. Fáj. Jaj. Meg fogunk halni. Meg is haltunk abba fel pillanatban. Ilyen kordok vannak itt. Click upgrade. Itt upgrade-oljunk. Megszokam upgrade-olni. Többet kapok. Jó is rászok, ez nagyon OP. Free reward. De úgy van egy rossz hírem a Minecraft Survivor kapcsolatosan, hogy nem lesz Minecraft Survivor, mert tehát eltűnt. Konkrétan eltűnt, és nem tudom, hogy mi van bele. Így akartam lépni, de így nem engedte. De nem lesz Minecraft Survivor, lehet, hogy később. Vagy azt a Minecraft Survivor mutatom meg, amit én csinálok. A háttérfolyamatokban nem tudom, de lesz, ami lesz. És kaszok. Szerintem ebben a mai videóban el fogjuk érni a Excalibur Swordot, ahhoz meg kell 190 000 kard vagy Sword, nem meg hát van. Aha, azért ő már egy erős ellenfél, de én ezt megkételem, és kaszok, írjátok meg kommentbe, hogy meg lesz-e, mert szerintem meg lesz. Nyomjuk, mindjárt, nem kell sok, és megvan. Osztos kaszok. És ez júj. És kaszok, nézzük meg-e. Figyeljétek. Ezt adjuk meg, hagyjuk, hogy vigye le a minden. Jaj, nem tudom azért egyből. Aha, de azért ez OP. És, jaj ne, megnyomtam. Nem akarok hiápézni. Hát szerintem már van ennyi mindenem. Nyissunk egy piros tojást, és írjátok meg kommentbe, hogy mi lesz benne. Na, egy uncommon. Na nézzük, még egy uncommon.
Na, a következő... Ja, nincs pénzem. Nyissunk egy ilyen. Hát, ha meg lesz a mitik. Legendáris kasszok. Na. Azért hát pörögnek a dolgok. És ez kaszok. A szél, igen, az lesz. Addig is bizélek. Ezt a szördet használom. Mindig is kettő, menjünk már. Ez nagyon OP. Hát ez easy. Oszta. Ez nagyon jó. Meg júj. Baku. Várjál. Items. Itt is van pár dolog. Van sword. Van aura, van trace. Van media, medals, van titles, vagy mi books. Collectible. Nem jól olvasom ki, hanem akkor nem baj. De én amúgy, bakut kéne. Ezt megkétezem, és baku. Gyere ide, baku. Jó is kaszol. Meg lesz. Ja. Ez meg lesz. Skaszol. Elérjük. Hát meg egy kicsit klikkelgetek. 1 millió. Na, vegyük csak ki ezt a kőből. Na hát ez easy. Skaszok. Iratkozzatok föl, tetszett ez a videó. Nyomjatok egy lájkot. Na, csumi.